Sziasztok! Úgy gondoltam, hogy erre az ágyásra is telepítek csepegtető csövet. Ennek a folyamatát szeretném most bemutatni, mert meguntam, hogy kannával, meg minden egyébbel locsolok, az izzadó cső az nem vált be itt. Most kipróbáljuk a csepegtető csövet. Első lépésbe találjuk ki, hogy hogyan szeretnénk. Én nekem az a gondolatom, hogy 1, 2, 3 és 4 darab hosszanti cső lesz, és össze fogom őket kötni 4 darab T és 4 darab sarokelemmel, és meglátjuk, hogy mennyire fogja belocsolni. Ja, amit használok, egy olyan csepegtető cső, ami óránként 4 litert tud méterenként öntözni. Szóval első lépés, egy hosszanti csövet mérjünk ide az ágyáshoz, nézzük meg, hogy milyen hosszúságban szeretnénk, utána ezt mérjük le, és 4 ugyanilyen hosszúságot vágjunk le a csepegtető cső tekercsből. A vágáshoz én egy KPE csővágót használok, de alapvetően jó a metszőolló is, jó a snitzer is. Nekem ez tűnt a legjobb megoldásnak. Viszonylag szép, egyenletes vágás, szerintem ennél több nem kell. Én még mielőtt letelepítem a földre, összeszoktam szerelni, amit lehet, mert ott térdelve annyira nem szeretek. Különben nem túl bonyolult, van egy anya, meg van egy sarokidom, és igazából csak össze kell nyomni. Összenyomtuk, utána ráhúzzuk. Ha nem vagyunk biztos, hogy a másik fele is ugyanilyen irányba álljon, akkor nem kell annyira meghúzni, és akkor maga a sarokidom az mozgatható, de én ezt a felét fixre húzom, a másik felét meg hagyom szabadon. Mármint, hogy rá lesz rakva a sarokidom, de még mozgathatóra fogom állítani, hogy mind a kettő ugyanabba a 90 fokba nézzen. Szereléskor, ha nem egyből rakjuk rá az idomokat, akkor érdemes leragasztani, vagy ledugózni valamivel a csepegtetőcsöveket, mert ennek a csepegtetőcsőnek a legnagyobb ellensége, hogyha valamilyen piszok, föld vagy fűdarab bekerül ide a csepegtetőkhöz, és eltömíti azokat. Szóval én mindig egy kis tézaszalaggal leszoktam zárni a nyílásokat. Na hát a egyik kis körnek az egyik felét, meg a másik kis körnek az egyik felét megcsináltam. Most már csak össze kell kötni. Amire tényleg felhívom a figyelmet, hogy ha épp aktuálisan nem dolgozunk vele, akkor mindenképpen valamivel tömítsétek el. Nekem a tézaszalag vált be, mert ha belemegy a föld, akkor kezdheted az egészet előről, meg ki kell öblíteni, szóval nem annyira ideális. Ez egy tök jó megoldás szerintem. Tézaszalag rá, és akkor már csak tényleg akkor fogsz vele foglalkozni, akkor veszed le a tézaszalagot, amikor dolgozol vele, és nem fog belemenni a föld. Amúgy kell némi fizikai erő ahhoz, hogy rá tud húzni ezt a anyát, de nem túl sok. Ha nem megy kézzel, akkor fogóval rásegítesz. Na de most itt méretre vágunk, és utána átmegyünk a másik felére. Amúgy még azt akartam mondani, ne dobjatok ki fél méternél kisebb darabokat, mert ilyen összekötő elemekre tökéletesen jók lesznek. Látjátok, ez is körülbelül egy 20 centis darab. Bármikor szükség lehet rá, és még van is rajta egy ilyen csepegtető pont, szóval tökéletes lesz itt ezen a ponton. A végén, mikor már megvannak a kisebb körök, ne feledkezzünk meg az indító elemről. Én egy ilyen tömbös megoldást választottam. Arra is figyeljünk, hogy ez a csepegtető rész mögött megfelelő távolság legyen, hogy össze tudjuk szerelni. Szóval úgy kell levágni, meg úgy kell méretezni, hogy minden méret stimmeljen, de mindjárt mutatom is. Szóval érdemes akkora helyet hagyni, hogy ez a távolság, ez meglegyen, és lásd, hogy hova fogod rakni. Utána természetesen jön majd a méregetés, hogy mekkorát kell levágni ebből a féléből, és utána már csak a másik felét kell kiegészíteni. Természetesen érdemes nagyon-nagyon figyelni arra, hogy föld ne kerüljön most se a rendszerbe. Amúgy kb. Ennyi összeszerelni. Ha összeraktuk, akkor még egy dolgunk van. Én azt mondom, hogy a gyári leszúró tüskét használjátok. Azzal lehet szerintem a legjobban rögzíteni,
érdemes lerögzíteni a csöveket, hogy viszonylag olyan helyzetbe kerüljenek, ami számunkra a legideálisabb. Ja, és természetesen a legfontosabb teszt most következik. Megnézzük, hogy jól dolgoztunk-e, nincs-e az illesztékeknél folyás, eresztés, stb. Szóval nyomás alá kell helyezni. Na és hogyha átmegy a hang, akkor lehet hallani, hogy bizony a levegőt nyomjuk kifelé, és itt-ott már megjelenik a víz is. Látjátok? Csepereg a víz. Most tényleg körbe kell járni, meg kell nézni minden egyes helyen, hogy minden egyes csatlakozó pontnál jól csináltam-e. Azt utána itt lehet hagyni a tömlős, kutas megoldással. Lehet hagyni, hogy dolgozzon a rendszer önmagába. Szerintem ez egész jó így. Én nem látok folyást, de azért majd még körbejárom. Amennyiben tetszett a videó, lájkold, ha tetszett a tartalom, iratkozz föl, hasonlókat biztos, hogy találsz majd a csatornámon, és a későbbiekben is ilyen házi barkács megoldásokat fogok nem egyszer, nem kétszer bemutatni. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok! Azt majdnem kifelejtettem, hogy ezt a csepegtető csövet különben nyugodtan be lehet múlcsolni, és akkor eltűnik, és nem látjuk ezt a mondjuk úgy csúnyaságot, és akkor ha bemúcsoljátok mondjuk fűvel, vagy simán valami falprittékkal, akkor utána alatta ez teljesen jól el van. Egyetlen egy hátránya, ha bemúcsolod, hogy nem látod, hogy hol van, azaz, hogyha itt nagyon nekiállnál áskálódni, akkor lehet, hogy elvágnád a csövet. Mondjuk ezért jó egy ilyen viszonylag egyenletes, egységes ilyen kis térhálót csinálni, mert akkor jó eséllyel megtalálod, mondjuk jövőre is. Amúgy tudomásom szerint UV álló.